Arra hívunk, hogy gyere most velünk, gondolatban kísérjük el együtt Jézust a megváltás útján. Bár nem élhetjük át mindazt, amit ő akkor, mégis egy kis szeletével is részesülni tudunk a mélység és a győzelem ajándékaiból. Ez a képzeletbeli út emlékeztet arra, hogy Jézus mindig veled van. Ha kinevetnek, ha kicsúfolnak, ha megaláznak, ha megütnek, ha elárulnak. Minden örömben és bánatban. Most is ott van, és vár rád. Érted van az ünnep, mert érted történt minden. Jézusom, áldozatodra gondolok, meghaltál ért a Golgotán. Te mindig vársz, hátat soha nem fordít, hanem most újra itt vagyok. Most újra itt vagyok. A drága véred hirtem folyt, ott fent a keresztvár. Halázattal tédre hullok, a kegyelmet láttál. Újra áll a szívem, újra leteszem életem. Jézus szenvedés története a megváltás nagy hete virágvasárnappal kezdődik. A kovásztalan kenyerek ünnepére, a páskára, Jeruzsálembe zarándokló zsidók kísérik Jézust. Az utcák még hozsánnát visszhangoznak. De világi felsőbb körökben már megszületett az elhatározás. Öljük meg őt. Jézus bevonulása Jeruzsálembe a főpapi tanács határozata, Júdás árulása. Amikor az ünnepre érkező sokaság meghallotta, hogy Jézus Jeruzsálembe jön, pálmaágokat fogtak, kivonultak a fogadására. A sokaság legnagyobb része az útra terítette felső ruháját, mások ágakat vagdaltak a fákról és az útra szórták. Az előtte és utána menő sokaság pedig ezt kiáltotta. Hozsánna a Dávid fiának! Áldott, aki jön az Úr nevében! Hozsánna a magasságban! Amint beért Jeruzsálembe, felbojdult az egész város, és ezt kérdezgették. Ki ez? A sokaság ezt mondta. Ez Jézus, a galileai Názáretből való próféta. Jézus így szólt a tanítványaihoz. Tudjátok, hogy két nap múlva lesz a húsvét ünnepe, és az emberfia átadatik, hogy megfeszítsék. Ekkor összegyűltek a főpapok, az írástudók és a népvénei Kajafás főpap palotájában, és megegyeztek abban, hogy Jézust csellel elfogják és megölik. De ezt mondták, ne az ünnepen, hogy zavargás ne támadjon a nép között. Az utolsó vacsora. Péter fogadkozása. Kovásztalan kenyerek első napja. Elérkezett a kovásztalan kenyerek napja, amikor fel kellett áldozni a húsvéti bárányt. Amikor eljött az óra, asztalhoz telepedett az apostolokkal együtt, és ezt mondta tanítványainak. Vágyva vágytam arra, hogy szenvedésem előtt megegyem veletek ezt a húsvéti vacsorát. És vette a kenyeret, hálát adott, megtörte, és e szavakkal adta nekik. Ez az én testem, amely ti érettetek adatik. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Hasonlóképpen vette a poharat is, miután megvacsoráztak, és ezt mondta. E pohár az új szövetség az én vérem által, amely ti érettetek ontatik ki. Jézus tusakodása a Gecsemáné kertjében. Akkor elment velük Jézus egy helyre, amelyet Gecsemánénak hívtak, és így szólt tanítványaihoz. Üljetek le itt, amíg elmegyek, és amott imádkozom. Maga mellé vette Pétert és Zebedeus két fiát. Azután szomorkodni és gyötrődni kezdett. Akkor így szólt hozzájuk.
Szomorú az én lelkem, mint halálig. Maradjatok itt és virrasszatok velem. Egy kissé tovább ment, arcra borult és így imádkozott. Atyám, ha lehetséges, távozzék el tőlem ez a pohár. Mindazáltal ne úgy legyen, ahogyan én akarom, hanem amint te. Amikor visszament a tanítványokhoz, alva találta őket, és így szólt Péterhez. Ennyire nem tudtatok virrasztani velem egy órát sem? Virrasszatok és imádkozzatok, hogy kísértésben ne essetek. A lélek ugyan kész, de a test erőtlen. Másodszor is elment, és így imádkozott. Atyám, ha nem távozhat el tőlem ez a pohár, hanem ki kell innom, legyen meg a te akaratod. Amikor visszament, ismét alva találta őket, mert elnehezült a szemük. Ott hagyta őket, újra elment, harmadszor is imádkozott ugyanazokkal a szavakkal. Jézus elfogatása. Azután visszatért a tanítványokhoz, és így szólt hozzájuk. Aludjatok tovább, és pihenjetek. Íme eljött az óra, és az emberfia bűnösök kezébe adatik. Ébredjetek, menjünk! Íme, közel van az, aki engem elárul. Még beszélt, amikor megjött Júdás, egy a 12 közül, és nagy sokaság jött vele, kardokkal és botokkal, a főpapoktól és a népvéneitől. Az árulója ezt az ismertető jelet adta meg nekik. Akit megcsókolok, az lesz ő, azt fogjátok el. Majd egyenest Jézushoz menve így szólt. Üdvözlégy, mester! És megcsókolta őt. Jézus ezt mondta neki. Barátom, hát ezért jöttél. Akkor odamentek, rátették a kezüket és elfogták. Egy pedig azok közül, akik Jézussal voltak, kardjához kapott, kirántotta, lecsapott a főpap szolgájára és levágta a fülét. Ekkor így szólt hozzá Jézus. Tedd vissza kardodat a helyére, mert akik kardot fognak, kardáltal vesznek el. Mindez pedig azért történt, hogy beteljesedjenek a próféták írásai. Akkor a tanítványok mind elhagyták őt és elfutottak. Jézus a főpap előtt. Azok pedig, akik elfogták Jézust, elvitték Kajafáshoz, a főpaphoz, ahol összegyűltek az írástudók és a vének. Péter távolról követte őt egészen a főpap palotájának udvaráig, és bement, leült a szolgákkal, hogy lássa, mi lesz a dolog vége. A főpapok pedig az egész nagy tanáccsal együtt igyekeztek hamis tanúvallomásra szert tenni Jézus ellen, hogy halálra adhassák. De nem találtak, pedig sok hamis tanú állt elő. Végül előálltak ketten, akik azt állították, hogy Jézus ezt mondta. Le tudom rombolni az Isten templomát, és 3 nap alatt fel tudom építeni. A főpap felállt, és így szólt hozzá. Semmit sem felelsz arra, amit ezek ellened vallanak? Jézus azonban hallgatott. A főpap ekkor azt mondta neki. Az élő Istenre kényszerítelek. Mondd meg nekünk, vajon te vagy-e a Krisztus, az Isten fia? Jézus ekkor így felelt. Te mondtad. Sőt, azt mondom nektek, mostantól fogva meglátjátok az ember fiát, amint a hatalmas jobbján ül, és eljön az ég felhőin. A főpap erre megszaggatta ruháját, és így szólt. Istent káromolta! Mi szükségünk van még tanukra? Íme, most hallottátok az Isten káromlást. Mit gondoltok? Azok így feleltek. Méltó a halálra! Azután szembeköpték, arcul ütötték, mások pedig bottal verték, és ezt mondták. Prófétáld meg nekünk, Krisztus, ki ütött meg téged? Péter megtagadja Jézust. Péter ez alatt kinnült az udvaron, oda ment hozzá egy szolgáló leány, és így szólt. Te is a galileai Jézussal voltál? Ő azonban tagadta mindenki előtt, és ezt mondta, nem tudom, mit beszélsz.
Mikor pedig kiment a kapuba, meglátta őt egy másik szolgáló leány, és ezt mondta az ott levőknek. Ez a názáreti Jézussal volt. Ő ismét tagadta, mégpedig esküvel. Nem ismerem azt az embert. Kis idő múlva az ott áldogálók mentek oda, és így szóltak Péterhez. Bizony, közülük való vagy te is, hiszen a kiejtésed is árulkodik rólad. Akkor átkozódni és esküdözni kezdett. Nem ismerem azt az embert! És nyomban megszólalt a kakas. Péter visszaemlékezett Jézus szavára, aki azt mondta neki. Mielőtt megszólal a kakas, háromszor tagadsz meg engem. Aztán kiment onnan, és keserves sírásra fakadt. Jézus Pilátus előtt. Amikor megvirradt, a főpapok és a népvénei valamennyien azt a határozatot hozták Jézus ellen, hogy halálra juttatják. Azután megkötözték, elvitték és átadták Pilátusnak, a helytartónak, aki ezt kérdezte tőle. Te vagy a zsidók királya? Te mondod, válaszolta neki Jézus. De amikor a főpapok és a vének vádolták, semmit sem válaszolt. Akkor így szólt hozzá Pilátus. Nem hallod, mi mindent vallanak ellened? Jézus azonban nem felelt egyetlen szavára sem, úgyhogy a helytartó nagyon elcsodálkozott. Ünnepenként a helytartó szabadon szokott bocsátani a sokaságnak egy foglyot, akit ők kívántak. Volt pedig akkor egy nevezetes foglyuk, akit Barabbásnak hívtak. Amikor tehát összegyűltek, Pilátus ezt kérdezte tőlük. Mit akartok? Melyiket bocsássam nektek szabadon, Barabbást vagy Jézust, akit Krisztusnak mondanak? Tudta ugyanis, hogy Jézust irigységből szolgáltatták ki neki. Mikor pedig a bírói székben ült, felesége ezt üzente neki. Ne avatkozz ennek az igaz embernek a dolgába, mert sokat szenvedtem ma álmomban miatta. A főpapok és a vének azonban rávették a sokaságot, hogy Barabbást kérjék ki, Jézust pedig veszítsék el. Erre a helytartó újra megkérdezte őket. Mit kívántok, a kettő közül melyiket bocsássam nektek szabadon? Azok ezt mondták. Barabbást! Pilátus így szólt hozzájuk. Mit tegyek akkor Jézussal, akit Krisztusnak mondanak? Mindnyájan így kiáltották. Feszítessék meg! Azután ezt kérdezte. De mi rosszat tett? Azok pedig még hangosabban kiáltoztak. Feszítessék meg! Amikor Pilátus látta, hogy nem ér el semmit, sőt a forrongás még nagyobb lesz, vizet hozatott meg most a kezét a sokaság szeme láttára, és így szólt. Ártatlan vagyok ennek az igaz embernek a vérétől. Ám ti lássátok! Az egész nép így kiáltott. Szálljon ránk és gyermekeinkre az ő vére! Akkor szabadon bocsátotta nekik Barabbást. Jézust pedig megostoroztatta, és kiszolgáltatta, hogy feszítsék meg. Jézus megcsúfolása. Akkor a helytartó katonái magukkal vitték Jézust a helytartóságra, és köré gyűjtötték az egész csapatot. Levetkőztették, bíbor színű köpenyt adtak rá, tövisből font koronát tettek a fejére, nátszálat adtak a jobb kezébe, és térdet hajtva gúnyolták őt. Üdvözz, légy, zsidók királya! Azután leköpték, elvették tőle a nátszálat, és a fejéhez verték. Jézus megfeszítése. Miután kigúnyolták, levették róla a köpenyt, felöltöztették a saját ruhájába, és elvitték, hogy keresztre feszítsék. Kifelé menet találkoztak egy cirénei emberrel, akinek Simon volt a neve. Ezt arra kényszerítették, hogy vigye a keresztet. Két gonosztevőt is vittek, hogy vele együtt végezzék ki őket. Amikor arra a helyre értek, amelyet Golgotának, azaz koponya helynek neveznek, epével kevert bort adtak neki inni. De amikor megízlelte, nem volt hajlandó meginni. Keresztre feszítették őt és a gonosztevőket, az egyiket a jobb, a másikat a bal keze felől. Jézus pedig így könyörgött. Atyám, bocsáss meg nekik, mert nem tudják, mit cselekszenek.
aztán sorsvetéssel osztozkodtak ruháin. A nép ott állt és nézte, a főemberek pedig velük együtt így csúfolódtak. Másokat megmentett, mentse meg magát, ha ő az Isten választott Krisztusa! Kigúnyolták a katonák is, odamentek hozzá, ecetet vittek neki, és így szóltak. Ha te vagy a zsidók királya, mentsd meg magadat! Felírás is volt a feje fölött görög, latin és héber betűkkel írva. Ez a zsidók királya. A megfeszített gonosztevők közül az egyik így káromolta őt. Nem te vagy a Krisztus! Mentsd meg magadat és minket is! De a másik megrótta, ezt mondva neki. Nem féled az Istent? Hiszen te is ugyanazon ítélet alatt vagy. Mi ugyan jogosan, mert tetteink méltó büntetését kapjuk, de ő semmi rosszat sem követett el. Majd így szólt. Jézus, emlékezzél meg rólam, amikor eljössz királyságodba. Erre ő így felelt neki. Bizony, mondom néked, ma velem leszel a paradicsomban. A kogodára gondolok, hogy Jézus vére érdem volt, látom sebét, kezé és lábam, megváltozott a kereszt. Jézus halála. 12 órától kezdve 3 óráig sötétség lett az egész földön. 3 óra tájban Jézus hangosan felkiáltott. Éli, éli, lama sabachthani. Azaz, én Istenem, miért hagytál el engemet? Jézus ezek után tudva, hogy már minden elvégeztetett, hogy beteljesedjék az írás, így szólt. Szomjazom. Volt ott egy ecettel teli edény. Egy szivacsot ecettel megtöltve izsópra tűztek, és odatartották a szájához. Miután Jézus elfogadta az ecetet, ezt mondta. Elvégeztetett. És fejét lehajtva, kilehelte lelkét. Ekkor a templom kárpitja felülről az aljáig ketté hasadt. Jézus temetése, a sír lepecsételése. Amikor beesteledett, eljött egy Arimátiából való gazdag ember, név szerint József, aki maga is tanítványa volt Jézusnak. Ez elment Pilátushoz és elkérte Jézus testét. Erre Pilátus megparancsolta, hogy adják ki neki. József elvitte a testet, tiszta gyolcsba göngyölte, és elhelyezte a maga új sírjába, amelyet a sziklába vágatott. A sír bejáratához egy nagy követ hengerített és eltávozott. Elkísérték őt az asszonyok, akik együtt jöttek vele Galileából, és megnézték a sírboltot, meg azt is, hogyan helyezték el Jézus testét. Aztán visszatértek, illatszereket és drága keneteket készítettek. Szombaton azonban pihentek a parancsolat szerint. Másnap, a péntekre következő napon összegyűltek a főpapok és a farizeusok Pilátusnál, és így szóltak. Uram! Eszünkbe jutott, hogy ez a csaló még életében ezt mondta, 3 nap múlva feltámadok. Ezért parancsold meg, hogy őrizzék a sírt a 3. napig, nehogy tanítványai oda menjenek és ellopják őt. Aztán azt mondják a népnek, feltámadt a halottak közül, ez az utóbbi csalás rosszabb lenne az előzőnél. Pilátus azonban ezt válaszolta. Van őrségetek, menjetek, őriztessétek ti, ahogyan tudjátok. Erre ők elmentek. Lepecsételték a követ, és őrséggel őriztették a sírt. Könnyeltestét elásztották József sírjára.
A hét első napján pedig kora hajnalban elmentek a sírhoz, és magukkal vitték az elkészített illatszereket. A követ a sírbolt elől elhengerítve találták, és amikor bementek, nem találták az Úr Jézus testét. Amikor emiatt tanácstalanul álltak, két férfi lépett melléjük fénylő ruhában. Majd amikor megrémülve a földre szegezték tekintetüket, azok így szóltak hozzájuk. Mit keresitek a holtak között az élőt? Nincs itt, hanem feltámadt. Emlékezzetek vissza, hogyan beszélt nektek, amikor még Galileában volt. Az emberfiának bűnös emberek kezébe kell adatnia, és megfeszítetnie, és a harmadik napon feltámadnia. Ragyogva át, törve az ég, feltámadom a szenteken. Szemem Jézus, arcán pillanat.